Na, halló, sziasztok srácok, én Szabi vagyok. Erről a csalás csatornáról 3 éve gitározom, és 6 gitárom van. Ezeket most be is mutatom. Egyébként most nem tudom, hogy 6-ot vagy 5-öt mondtam. Mindegy, ha 6-ot, akkor 5 gitárom van. Szóval itt az első életem első gitárja. Rég volt használom vagyok. Nem nagyon tudtam régen vigyázni a gitáromnak. Szóval itt van pár kitűdés. Ez a második gitárom. Itt van életem második gitárja, ami most el van szakadva a húr. Tehát ezen nemrég szakadt el a húr amúgy. Nem tudom, ez kit érdekel, de elmondom. De hozom a harmadik gitáromat. Na most, ahogy látjátok, ez már egy elektromos és úgymond komolyabb gitár. Fender. Ez egy Fender koppintás. Aki ismeri a Fender gitárokat, az ugyanolyan teljesen. Hozom a negyedik gitáromat. Hülye maszk már amúgy. Ez nagyon szoros. Szóval itt van a negyedik gitárom, ami egy szintén egy kopi. Ez is koppartva van ugye a teléről. De egyébként, ha így ránézel, akkor szerintem nem lehet annyira megmondani, hogy ez egy kopi. Azt elmondom, hogy miért veszek inkább olcsóbb gitárokat, mivel szerintem, ha van egy jó erősítőd, akkor ugyanúgy fog szólni az olcsóbb gitár is, meg a drágább gitár is. Hozom a legújabb gitáromat, amit legutóbb vettem. Na, az az eddigiek közül ez szerintem a legmenőbb és ez a legdrágább is. Sajnos ez is egy koppintás. Ezt egyébként inkább Tommy Thayer miatt vettem, mivel én nagyon szeretem mostanában a Kiss. Aki nem ismerné a Kiss, lesz egy videó egyébként, ezt tervezem is, lesz egy videó a Kiss történetéről. Na mindegy, nagyon kényelmes kis gitár, és ahogy mondtam, nagyon szeretem a Kiss, szóval vettem is rá egy Ace Frehley-s gitárhevedet. Na, elmondom, hogy engem kik inspiráltak. Nekem az egész gitározás egyébként a Ghost-tól jött, nem tudom, ki ismeri Ghostot. Szeretett Krisztinka vágunk. Be fog ide vágni egy képet. Aztán inspirált engem még a Kiss, ja meg a Queen. Akik rockerek vagy nem rockerek, és ismerik ezeket a zenekarokat, vagy érthetik, hogy miért is inspirált ez engem. Sziasztok, jöjjön Krisz! Sziasztok, a nevem Krisz, én a legelső gitárom az egy akusztikus volt, és kaptam utána pár évre egy elektromosat, mert Szabi inspirált engem. A legeslegelején nem vettem komolyan, de amúgy régóta gitároztam. Később kezdtem el komolyan venni, amikor Szabi elkezdett engem inspirálni. Akiket szoktam gitározni, én nem nagyon szoktam olyanokat gitározni, mint Szabi, ilyen nagyon komolyokat, de egyszer úgyis el fog jönni annak is az ideje. Én inkább az itt gitározok. Aztán ez a csatorna úgy jött létre, hogy úgy voltunk vele, hogy fú, mi ketten mit tudunk csinálni, és ugye K az Krisz, and S mint Szabi, és így jött létre ez a profil is. Aztán így jött létre ez a csatorna. Na, csácsú, mi csőtészta.